Nem is nézek ki annyira rosszul. Ez egy random szemüveg, nem vagyok szemüveges, de most ez így rajtam marad, mert ja. Ez egy új csatorna, új névvel, szóval ez a teljes nevem, Szekeres Zsófia Julianna, és sziasztok! Hát rólam tudni, Billie Eilish fan vagyok, elmúltam 12 éves, és szeretnék magamnak a saját globálpot. Tudom, így mondjátok, hogy 12 éves, jaj, már megint itt van fent az interneten. És akkor mi van? Az internetet nem csak 13-14 pluszosoknak találták fel, főleg ez YouTube. Szóval, így megadom információkat, hogy én nekem az Instám, így mondom, Instámat ide felírom, drága Instámat, fel lehetett iratkozni. TikTokom is van, de ott nem ilyen videókat teszek fel, ott sem amúgy Instán, csak fotókat. Snapchatom is van, de az így inkább azt de nem teszek fel. Szóval így, ja. Szóval a stílusom az Billie Eilish-os, sportos, csajos. Csajos. Ez a mutogatás, ez annyira tetszik, hogy belehalok. Oké. És egyke vagyok. Szóval így ez ilyen nagyon jó mi. Eleinte én is akartam testvér, de aztán rájöttem, hogy nem járnék vele jól. Nem. És 6. megyek. Ezt meg kell jegyeznetek, hogy de szar a hajam 6. Próbálok minél normálisabban feltenni videókat, megszerkesztve. Szóval igen, Robloxot is imádom. Szóval igen, a Roblox nevemet nem adom meg, mert volt ebből már két tragédiám, nem pont így, hanem így máshogy. De majd lehet, hogy csinálok Roblox videót, nem tudom, míg eldöntöm. Most gondolkodtam, hogy mit mondjak még. Miről beszéljek? Ja, nézzétek, hogy csúnyán beszélek. Ezzel mondom, semmi köttetásom nem nézem, mert olyan szrinke videókat teszek fel ide, hogy magamon is nevetek, most is egy fajtában, az agyamba. Így, ez is szar volt, hagyjuk. Szóval, nézzétek el a füleimet, meg mindenemet. Nekem a mozgás az kötelező, ez a testrészem, egész nem tudok külni, szóval nekem az irodai munka, meg az ilyesmi nem. Szóval, ez is jó tudni róla. Ez is. Még mit mondjak? Hogy? Azt nem mondom meg, hol lakok. Próbálok mindig rendszeresen feltenni videókat. Ezt is már mondtam szerintem. Szóval így kb. Ennyi lesz. Majd mondok még így a videó közben, meg minden, próbálok minél több videót feltenni. És remélem azt is, hogy most is ezt te nézed, és most már nézed a sorcokat, hogy mit tettem fel. Szóval igen. Az biztos most majd felszenék tenni egyet, szóval így de kb. Ennyit akartam mondani. Próbálok normális ember maradni, de nem fog sikerülni. Szóval így ennyi. Ennyi lett volna. Ezért bemutatkozó videócskánk volt. És remélem, hogy élvezted, mikről beszélgettem. Szóval, császtok. Csajszím, nem tudom, mi majd kitalálok a nevet, jó? Na, csá!